What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection, lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Somehow I wanna know all about you. Deep connection, lights a spark. You already know me when we dance in the dark. We're dreamers. Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra itt a csatornámon. Most épp a Fülöp-szigetekről, Manilából jelentkezem, ugyanis pár héttel ezelőtt ide költöztünk. Azt hiszem a csatornámon már úgy nagy vonalakban említettem, hogy költözni fogunk, és hát ez meg is történt. A férjemnek, Bencének felajánlottak egy állást itt Manilában, és úgy döntöttünk, hogy elvállalja. És igazából csak annyi feltételem volt nekem, hogy Manócska is velünk tudjon jönni, mert nélkül azért nem szerettem volna elköltözni. Nem véglegesen költöztünk ide, hanem csak egy ilyen hosszabb időre, viszont én ennyi időre sem szerettem volna Manót Magyarországon hagyni. Úgyhogy ő is jött velünk, és nagyon-nagyon jól érzi magát. Tartottam tőle, hogy stresszelni fog, de igazából én jobban stresszeltem szerintem, mint ő. Én azon stresszeltem, hogy ő fog-e stresszelni, de nagyon-nagyon jól viselte. A 16 órás repülőutat is nagyon jól viselte, akkor a hotelbe is nagyon jól el van. Most már teljesen komfortosan érzi magát, most meg is mutatom nektek, hogy éppen hogy alszik itt mellettem, úgyhogy tényleg 100%-osan komfortosan érzi magát, úgyhogy mi ennek nagyon-nagyon örülünk. Jelenleg itt egy hotelben vagyunk, ahol körülbelül 1-1,5 hónapot fogunk eltölteni. Most járunk lassan a 3. hetünk végénél, és ebből sajnos 2 hét kötelező karantén volt, úgyhogy 2 hétig nem is mehettünk is sehova. 100%-ban itt kellett maradnunk a szobánkban. Hozták nekünk a reggelit, ebédet, vacsorát, az ajtó mellett van egy ilyen kis asztalka, és akkor mindig oda lerakták. Hogyha szükségünk volt valamire, akkor le kellett telefonálnunk. Hogyha rendeltünk kaját, mert nem nagyon ízlett az itteni, akkor ezt pedig mindig felhozták nekünk. Szerintem egész jól viseltük egyébként a karantént, próbáltuk lefoglalni magunkat, Bence vett egy PS-t, amin ő tudott játszani, meg tudtunk Netflixen filmeket, sorozatokat nézni, úgyhogy azt nagyon-nagyon jól tettük, hogy magunkkal hoztuk, azt a nagy bőröndbe raktuk bele, illetve hoztunk kártyajátékokat, úgyhogy azzal is játszottunk, de főleg Netflixeztünk, úgyhogy ezzel elég jól eltelt az idő. A karantén vége fele már egy kicsit sok volt, hogy olyan kajákat hoztak nekünk, amiket egyáltalán nem ettünk meg, és hozzá sem nyúltunk. Majd bevágok néhány klippet, hogy milyen kajákat hoztak nekünk. Általában a reggeliben mindig volt valami, amit meg tudtunk enni. Ez főleg a tojás volt, amit rántottaként, tükörtojásként vagy főtt tojásként készítettek el. Ezen kívül mindig raktak mellé rengetegféle dolgot, amiket hát nem mindig ettük meg, de attól függetlenül, hogy olyan is volt a tányéron, amit nem szerettünk volna megenni, jól tudtunk lakni mindig a reggelivel. Az ebéd az általában mindig nagyon-nagyon rossz volt, úgyhogy azt nagyon ritkán ettük meg. A vacsora pedig ilyen 50%-ban szerintem jó volt, 50%-ban rossz volt. Az egyedüli jó dolog, ami a vacsorában volt, az, hogy mindig kaptunk desszertet, azok pedig mindig nagyon finomak voltak. De összességében nem nagyon tetszett nekünk a hoteles kaja.
még most is a karantén lejárta után is kapunk reggelit, az még benne van a kis csomagunkban, úgyhogy az tök jó, mert legalább nem kell gondolkodnunk már kora reggel azon, hogy mit tegyünk, viszont az ebéd és a vacsora teljesen feleslegesen jönne, mert úgysem ennénk meg, úgyhogy rendelni szoktunk, illetve most már ugye elkezdtük felfedezni itt a környéket és a boltokat, úgyhogy már be is vásároltunk, és úgy próbálunk mindig kitalálni valamit, hogy mit együnk, de majd később úgyis megmutatom nektek, hogy mik vannak a boltokban, illetve hogy miket eszünk. Na de amiért elkezdtem vlogolni, az az, hogy megmutassam nektek, hogy hol lakunk ebben a egy-másfél hónapban. Jelenleg itt ülök az ablakban, ahol viszonylag jó fény van, bár elég szürkés az idő, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit sötét lesz a szoba többi részében, de azért megpróbálom megmutatni nektek, hogy hogyan is néz ki. Szóval ez itt a bejárati ajtónk belülről, és itt elől van egy ilyen kis előszoba részünk, ahova lerakjuk mindig a cipőnket, itt vannak a kis táskák, a vizek, a maszkok. Mindig kell hordanunk ilyen textilmaszkokat, illetve itt sajnos ilyen face shieldet is hordanunk kell, ami nem a legjobb, mert elég meleg van, és hogyha ezeket felveszünk, akkor még melegebb van. És innen így néz ki a nappalink. Ez itt az étkező rész. Itt van egy hatalmas tükör. Ez nagyon-nagyon tetszik. Itt a nappaliban van egy ilyen tévészekrényünk, amit hát eléggé rendesen már belaktunk. Itt vannak a chipsek, az édességek, a kis neszeszerek, a PS, mindenféle töltő, telefontöltő, PS-töltő, óratöltő. Itt van egy kis tévénk, most épp Netflixet nézek. Itt is vannak még ilyen kis tároló részek, Manucska most ott szokott aludni, úgyhogy most az azért üres. De egyébként most ugye itt alszik. Megmutatom nektek a kilátásunkat is, bár eléggé koszos az ablak, úgyhogy nem a legjobb. De ez itt a kilátásunk. Ilyen hatalmas felhőkarcolók vannak itt körülöttünk is. Itt ez a pódium, egy pláza, ahova át szoktunk menni, ott szoktunk vásárolni. És egyébként 5 perc sétára van még egy pláza, úgyhogy plázából itt nincs hiány. Itt van a kanapénk, van egy dohányzóasztalunk, van egy elég nagy hűtőnk, amit már egy kicsit megtömtünk, bár igazából most nincs benne túl sok minden, épp fogyóban vagyunk a kólából is, illetve az üdítőkből. Itt van a konyhánk, ahol kaptunk egy kb. Új mosógépet. Ez valószínű, hogy Bencinek a cége intézte, hogy legyen mosógépünk, aminek örülünk, mert már kétszer mostunk is. És akkor itt van a konyha rész, ami egész jól fel van szerelve. Van egy mikrónk, van egy grillsütőnk, ennek nagyon-nagyon örülök, mert otthon is nagyon sokat használtam. Úgyhogy ez tök jó, hogy van. És igazából volt egy ilyen fazék, ez itteni, és ezek is itteniek. Viszont nagyon-nagyon el vannak használva, úgyhogy mi már vettünk magunknak egy újat, egy új fazekat, illetve két ilyen kis fakanalat, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt, úgyhogy majd azzal fogok tudni főzni, illetve itt is ezek a tányérok és poharak és evőeszközök többsége itteni, viszont én is hoztam egy-egy szett evőeszközt magunknak, hogy biztosan legyen, illetve a mosogatószert is mi vettük, a szivacsot én hoztam, úgyhogy ez itt a konyhánk, igazából ide már elkezdtem bepakolni egy-két dolgot, egy kis fusili tésztát, vettünk ilyen mac and cheese-t, kukoricát, úgyhogy lassan főzni fogok majd valamit. És igazából itt a konyhában vannak még a bőröngyeink nagy része, és akkor itt van a hálószobánk, ami tök jól néz ki igazából, annyi, hogy az ágy egy kicsit kicsi kettőnknek, elég nagynak tűnik egyébként, de mégsem férünk el rajta annyira nagyon. Van egy ilyen kis asztalkám itt, ahova már berendezkedtem, illetve Manónak hoztunk egy ilyen kis ágyikót, hogy ebbe emiatt is jobban érezze magát, hogy volt saját fekvőhelye, és nagyon sokat aludt benne az első napokban, úgyhogy azt tök jól tettük, hogy elhoztuk. Itt is van egy tévé,
és van egy ilyen kis gardrób szekrény is, ahova bepakoltam a ruháimat. Bence pedig azt a nagy szekrényt használja a ruhái tárolására. Ez pedig egy ilyen kis kaparó szerűség, amit Manócskának hoztunk, de teljesen feleslegesen, mert egyáltalán nem kaparja, és a nappaliban lévő kanapét használja kaparófának, úgyhogy annak nagyon nem örülünk. Ez pedig itt a fürdőszoba, ami hát kicsit kupis, úgyhogy csak gyorsan mutatom meg nektek. Van egy WC, Manócskának az alom, az nagyon-nagyon kupis, most már nagyon kiszórta. Ezt a kis pici almot hoztuk neki, mert ez belefért a bőröndbe, úgyhogy azért kicsi neki sajnos. Van egy zuhanyzónk, illetve van egy nagy kádunk, aminek nagyon örülünk, mert mi kádban szeretünk fürdeni, és hát igazából ennyi volt a fürdőszoba. Na, közben lemerült a kamerám, úgyhogy visszatértem az eredeti pozíciómba. Ebben a videóban ennyit szerettem volna nektek megmutatni, hogy milyen helyen lakunk most, és hogyha van bármilyen kérdésetek, akkor írjatok nyugodtan kommentet. Hogyha nem szeretnétek lemaradni a következő videóinkról, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel a csatornára. Hamarosan jövök majd egy ilyen bevásárlós vloggal, illetve ruhát shoppingolni is szeretnélek majd elvinni titeket, úgyhogy tervezek majd ilyen kis izgisebb vlogokat is, amikor majd rendesen ki is viszem a kamerát, és megmutatom nektek, hogy mik vannak itt körülöttünk, és hogy milyen is itt az élet Manilában. Na, hát akkor találkozunk majd a következő videóban, úgyhogy szép napot kívánok nektek, sziasztok!